Még nem írtál aludni? Hát az ott van. Ja, megkapta, csak nem akartam kívülni. Nem akartam kívülni. Egyiket nekem, másokra nem. De mindegy, majd javom vele. Nem kívül, mondom. Az úgy veszed, hogy holnap. Úgy kezdődött, hogy 9 vagy 10 nap. Ja, Belefért volna. nem vettem. Aha. De az autó még nem fog.